Napkirály 1643-tól 1715-ig élt. Az ő korát követő időszak a sötétség időszaka, amit úgy hívnak felvilágosultság kora. A felvilágosodás nem megvilágosodást jelent, hanem pont a legnagyobb sötétséget. A felvilágosult szó jelentése az értelmező szótár szerint nem bigott, nem babonás. Kellően kiművelt, tudományos. Itt váltottak lovat az egyház képviselői, tudomány képviselői lóra, ugyanazok a játékosak átültek egy másik lóra. Innen nem egyház képviselőknek, hanem tudomány képviselőknek hívták őket. A tudomány követői többnyire abban hisznek, amit elhitetnek velük. Meggyőződésük az, amiről meggyőzték őket. A francia forradalom 1789. július 14-e erőszakos, küldetésszerű módon képviselte a felvilágosultság filozófiáját. Az addig inkvizítor domonkos rend Jakobinus néven vette fel, és így tévesztette meg a világot. Ez lett a Jakobinus diktatúra. Újra erőkerültek a jól bevált inkvizíciós módszerek, és új kivégzési eszközöket is bevezettek az egykori domonkosok, vagyis hát a jakobinusok, így például a giotint. Mi hajtotta őket? Hát a kormányzás átvételének a vágya. Ez volt az addigi katolikus egyház inkvizitorainak az újszerű próbálkozása. Kivégezték az akkor még létező szellemiséget képviselő embereket a forradalom során. A racionalitást, a tudományos nézeteket mindenek feletti hirdetésével új köntösbe bújtatta a szellemi hitetlenséget. A szellemi látásmód ellenzőinek képviselőit. Mindenkit kivégeztek, nevetségessé tettek, félreállítottak. A tudomány az inkvizícióhoz hasonlóan nyíltan folytatta a szellemvilág tagadását, lejáratását, nevetségessé tételét. A tudomány önmagát istenit tette. Ő lett az új Isten. Az emberektől elvárta, hogy istenítsék. Bár a tudomány komoly technikai bravúrokra képes, de minden tudomány által gyártott berendezés lélektelen és szellemtelen. Így kimondhatjuk, hogy nem emberi, embertelen. A tudomány legnagyobb vívmányai a tömegpusztító fegyverek és eszközök voltak. Az mutatta meg, kinek vannak jobb tudósai, hogy kinek voltak komolyabb tömegpusztító fegyverei. Bár nagy dolgokra képesek, de az eszközeik embertelenek. A világ nagyot lépett elő technikailag, de az emberi jellemesség, a moralitás mit sem változott. Jelenések könyve, részlet, 13. vers. János látomásai. A tengerből egy vadállat bukkant fel. 10 szarva volt, és 7 feje, szarvain 10 korona, fején meg Isten káromló név. Az egész föld csodálta a vadállatot. Káromlásra nyitotta a száját az Isten ellen. Káromolta a nevét, hajlékát és az ég lakóit. Hatalmat kapott, hogy megtámadja a szenteket, és győzelmet arasson. Hatalma kiterjedt minden törzsre, népre, nyelvre és nemzetre. Ki lehet ez a vadállat? Mi lehet ez a vadállat? Mi az, amit megjósolt János a látomásaiba, a jelenések könyvébe? Fejtsük meg! Egyik legkedvesebb mentoromnak a szavait hadd idézzem, dr. Szentgyörgyi Albert. A következőt mondta. A tudományban becsületes emberek dolgoztak az 1920-as évekig. A tudomány stílusa azonban megváltozott, az igazság rendíthetetlen keresését a profitészség
és a hatalom vágy vezérelte, üzleti szemlélet váltotta fel. Az irigység tönkretette a korábbi szellemi közösségeket. Korábban a fiatalokat a nemes idealizmus vezette a tudományhoz. A tudomány elsődleges célja az volt, hogy új igazságokat találjon. A tudomány mai célja a mindenáron nagyobb profit szerzése. A mai orvoslás legfontosabb eredménye az, hogy az egészségügy piszkos üzletének valamennyi trükkjét kezdik ismerni. Az élet jobbítására törekvő tudományos vívmányok az élet elpusztításának eszközeivé váltak. A tudomány a káoszból eredezteti a teremtést, és nem a rendből. Ki hát a tudomány mentora? A káosz? Mit jelent görög nyelven a káosz? Sötétség, rendetlenség, rendezetlenség. Miért nem választotta a tudomány a rendet kiinduló pontnak? Azt hiszem egyértelműek ezek a gondolatok. Csak akkor jön létre rend, ha megértik az emberek, hogy a káosz miből jött létre. A kor fő feladata a gonosz szerepének és minőségének a megértése. Káosz görög mitológiában, Szet egyiptomi nyelven, zűrzavar, pusztítás, rontóvarázslat, ősi, sötét, tátongó űr, megtestesítő istenség. Az ős rendezetlenség. Latin nyelven sátán.